Andreas Szent. Első titkárt a norvég királyi nagykövetségről az Európai Gazdasági Térség és norvég finanszírozási mechanizmusok képviseletében. Nagyon örülünk, hogy elfogadta a meghívást és jelenlétével megtiszteli a rendezvényt. Az indulás az 2006-ban volt, amikor a Duna-Mecsek Alapítvány első évét élte, hiszen 2005-ben alapította a Paksi Atomerőmű részvénytársasága az alapítványt azzal a céllal, és az itt ülők előtt ez teljesen világos, egyértelmű, hogy a Paksi Atomerőmű jövőjét, jelenét jövőjét befolyásoló térségek, azok a térségek, ahol azok az emberek élnek, akik valamilyen módon kapcsolatban vannak, közvetlen kapcsolatban a Paksi Atomerőművel, vagy annak hatásaival. Ezeken a területeken Paksi Atomerőmű érzékelhető segítséget nyújtson a társadalmi-gazdasági fejlődés előmozdításához. Ezért annak idején az erőmű 5 évre évi 500 millió forintos alapítványi vállalást tett, amely egyébként 2010. december 31-ével zárult. Így gyakorlatilag 5 év alatt 2,5 milliárd forintnyi támogatást nyújtott ezeknek a területeknek, amire felkérte az alapítványt, megalapította az alapítvány, és felkérte egy kuratóriumot, hogy ezt a feladatot lássa el, ennek a pénznek a megfelelő kezelését és a céloknak megfelelő hasznosítását lássa el. Ez a tevékenység zajlott, 2006-ban már elkezdődött, ahogy mondtam, és akkor jött a lehetőség, hogy esetleg maga az alapítvány is pályázhat. És akkor úgy döntött a kuratórium, hogy belevágunk ebbe a dologba, hiszen rendelkeztünk akkor már majd egy éves tapasztalattal arról, hogy hogyan kell működtetni egy sok helyen érvényesülő, sok helyen érdekel, sok helyen működő rendszer, hiszen 60 település, több mint 136 000 lakóját érinti az alapítvány tevékenysége. Tehát képesek voltunk valami olyan ajánlatot tenni, ami úgy gondolom, hogy nem véletlen nyerte el a támogatást, pontosabban ennek a pályázatnak a elbírálóit megfelelően meggyőzte arról, hogy ez az alapítvány és ez a szervezet képes arra, hogy egy széttagolt területen sok embert érintően, sok települést érintően oldjon meg egy feladatot, ami nyilvánvalóan a Norvég Királyság számára is exkluzív megoldás volt, hogy nem egy helyen adunk pénzt valamire, hanem az országban sok helyen, különböző térségekben segítünk valamit, ami nyilván a ő tevékenységnek az elismerését, ennek a pénznek és a hasznosításának a legjobb módját szolgálta. Tehát így indult ez a tevékenység, a Duna-Mecsek Alapítvány kuratóriuma, a munkaszervezete látta el végig ennek a feladatnak a gazdaszerepét, majd még a későbbiekben részletesen beszámolunk a tevékenységről. És most ezen a záró-konferencián mi jó szívvel azt tudjuk mondani mind a szponzoroknak, mind azoknak, akikkel együtt dolgoztunk, hogy úgy érezzük, hogy a sikeres Duna-Mecsek Alapítvány tevékenységének egyik kiemelkedő része volt a Norvég Alap és a Norvég Alap feladatainak az ellátása. Thank you very much for the invitation and those kind words of welcome. Köszönöm szépen, kedves hölgyeim és uraim, hogy itt lehetek, hogy meghívtak, és kedves köszöntő szavaikat. It is a great honor for me to take part in this conference, focusing especially on increased accessibility for disabled people in the area of Duna-Mecsek. Nagy megtiszteltetés számomra az, hogy itt lehetek, részt vehetek az akadálymentesítések megvalósításának támogatása a Duna-Mecsek Alapítvány által érintett települések területén című pályázat záró-konferenciája. I'm very pleased to visit this part of the country, and I'm delighted that this is a project that has contributed with vital funding to so many different initiatives in this region. Szívesen látogatok erre az országrészre, és örömömre szolgál az, hogy
olyan projekt, mely nagy mértékben különféle kezdeményezéseket támogatott a régióban. As you know, Norway has, for many years, actively contributed to the reduction of social and economic disparities in Europe. Mint önök is tudják, Norvégia már jó néhány éve aktív szereplője a társadalmi és gazdasági egyenlőtlenségek csökkentési folyamataiban szerte Európában. Of which I also think this fund is a core example. És erre nagyon jó példa ez a projekt, ez a támogatás. Norway might not be members of the European Union, but through the European Economic Area, Norway is collaborating very closely with the European Union. In fact, we are an integral part and member of the internal market. Bár Norvégia nem Európai Uniós tagország, az Európai Gazdasági Térség EGT egyezmény által szoros együttműködésben áll az Unióval, és tulajdonképpen a közös piac aktív szereplője. In this setting, in this context, Norway and Hungary are close partners. And the relationship is about much more than economy and trade. It is also about common values and a shared responsibility for Europe's future. Ebből következik, hogy Norvégia és Magyarország szoros kapcsolatokat ápolnak, amelyek túlmutatnak a gazdaságon és a kereskedelmen. Kapcsolatunk a közös értékekről és a közös felelősségvállalásról is szól Európa jövőjéért. This is what we try to reflect in our financial contributions to the Norway grants. Úgy gondolom, ezt tükrözik a norvég alap által nyújtott anyagi támogatások is. And with these contributions, I think we could say that the bilateral relations between our two countries have gained a new dimension. Azt mondhatom, hogy ezekkel a hozzájárulásokkal kétoldalú kapcsolatok új dimenziója nyílt meg. Hungary is the second largest beneficiary state in the current program period, receiving a total of some 135 million euros, which I think equals more than 30 billion Hungarian forints. Magyarország ebben a támogatási periódusban a második legnagyobb mértékben kedvezményezett ország, körülbelül 135 millió euró támogatásban részesült, ami 30 milliárd forintnak felel meg. Almost 100 projects and funds have been initiated over the last few years, and many are closing this spring. Több mint 100 projekt jöhetett létre a támogatás által, és ezek közül jó néhány idén tavasszal fejeződik be. Core areas of support in Hungary have included protection of the environment, health and childcare, and cultural heritage. Fő támogatási területek a környezetvédelem, egészségvédelem, gyermekeink védelem és a kulturális örökség. Last summer, the agreement was extended for another period of 5 years, during which Hungary will receive another 150 million euros, well, some 35 billion forints, I would say, which we hope will further strengthen the ties between our two countries. A tavalyi döntés szerint 5 évvel növeljük a támogatási időszakot, ami azt jelenti, hogy Magyarország további 150 millió euróra jogosult. Úgy gondoljuk, hogy ez tovább fejleszti, szorosabbá teszi kapcsolatainkat. As mentioned, health and childcare, including improving conditions for disabled people, are key components of the Norway grants. Ahogy említettem, az egészségvédelem, gyermekeink védelme, a fogyatékossággal élők életminőségének a javítása kulcseleme a norvég alapoknak. I am proud that Norway has been part in this successful project and that we have such a good partner as a Duna-Mecsek Regional Development Foundation. Büszke vagyok arra, hogy Norvégia részese lehetett és részese lehet ennek a sikertörténetnek, és hogy egy olyan nagyszerű partneret találtunk, mint a Duna-Mecsek Területfejlesztési Alapítvány. Allow me also to praise the Paks nuclear power plant for establishing this foundation.
This is corporate social responsibility in practice. Hadd fejezem ki nagyra becsülésemet a paksi atomerőmű iránt, hogy megalapította ezt az alapítványt. Ez egy nagyon jó példája a vállalati társadalmi felelősségvállalásnak. We hope that the contribution from the Norway grants can play a part in improving the lives of disabled people, support equal opportunities, and maybe address some of the numerous challenges they meet in their everyday lives. Reméljük, hogy a norvég segítségével kiveszük a szerepünket abban, hogy a fogyatékosok életszínvonalát növeljük, javítsuk, esélyegyenlőséget biztosítsunk számukra, és segítő kezet nyújthassunk nekik a mindennapok kihívásaival. I know how hard it is. In Norway, we have most of the same national requirements. And believe me, there too, it is difficult to find and implement solutions. Ez nem könnyű, és ezzel tisztában is vagyunk. Norvégiában is szabályozva van a fogyatékosok helyzetének az elősegítése, és nálunk is az a helyzet, hogy ez nagyon nehéz megtalálni és megvalósítani a lehetőségeket. Hence, we welcome any step forward, any move that could improve the accessibility of public buildings, whether it be for health, municipality, or educational purposes. Minden előrelépést, megmozdulást nagy örömmel veszünk és látunk, amely segíti vagy hozzájárul a középületeknek az akadálymentesítéséhez, legyen szó egészségügyi intézményről, önkormányzatok épületeiről vagy oktatási intézményekről. In this way, we believe that this fund contributes to the very objective of the Norway grants, which is to reduce social disparities in the beneficiary states. Hiszünk is abban, hogy ez az alap, amelyet önöket segíteni tudjuk, társadalmi esélyegyenlőtlenségek csökkentésében jelentős területet nyújt. It also serves to fulfill another important goal, which is to help create equal opportunities for all. És ezáltal az esélyegyenlőség megteremtésében is fontos lépéseket tettünk. Finally, I would like to thank you again and the Duna-Mecsek Regional Development Foundation for the invitation. And I wish you all possible success in the future. Thank you so much for your attention. Végül újra szeretném megköszönni a Duna-Mecsek Területfejlesztési Alapítványnak, hogy meghívott engem, és sok sikert kívánok a jövőben és a munkájukhoz. Köszönöm szépen! Általunk támogatott térségekben segítjük megvalósulni az akadálymentesítéseket, és ezáltal segítjük biztosítani, hogy európai szinten, európai módon tudjanak élni, dolgozni, működni. Ezek azok az emberek is, akik akadályoztatva vannak bármilyen oknál fogva is a normális emberek, mindennapi emberek számára normális tevékenységükben. 2008. augusztusában kezdhettünk hozzá a munkához, megkaptuk a választ, hogy pályázatunk sikeres volt, és elnyertük ezt a mintegy 550 millió forintos támogatást. A projekt költségvetése az 550 millió forintos alaptámogatás mellett az alapítvány által biztosított önerőből, ez mintegy 100 millió, tehát 97 milliós pénzösszegből, azaz mindösszesen mintegy 650 millió forintból állt, amiből az odaítélhető támogatás 584 millió forint volt, és a támogatható térségek a Duna-Mecsek Alapítvány által támogatott területek voltak. A benyújtott pályázatok száma 38 volt, összesen 26 pályázatot támogattunk, és ebből követően 12 pályázat nem volt sikeres. A alapítvány 739 pályázatot bírált el, 371 nyert, ebből 2.300.000 forint támogatást tudtunk megítélni, és hogyha hozzáteszünk ezt a több mint 560 millió forintot, akkor látszik, hogy majd 3 milliárd forintnyi támogatást osztott az alapítvány a térségekben szét, és itt a fejlesztési összköltség pedig leszámítva az előbb említett norvég alapos fejlesztéseket mintegy 22 milliárd forintnyi
fejlesztést indukált vagy segített elő. Ez azt jelenti, hogy ez a 22 milliárd forintnyi fejlesztés ezekben a térségekben 5 év alatt olyan lendületet adott a fejlődésnek, ami enélkül az alapítvány nélkül, ennek az alapítványnak a működése nélkül nem valósulhatott volna meg. Arról nem is beszélve, hogy 414 munkahelyet teremtettünk az 5 év során. Százak, ezrek szembesülnek azzal, hogy néha elég egy küszöb, egy lépcső, és már be is zárult a világ számukra. Jelenleg a központi közigazgatási szervek felelősségi körébe tartozó épületek kevesebb, mint fele akadálymentes. 60 nukleáris létesítményeket befogadó körzetben fekvő település viszont egy páratlan pályázati lehetőséghez jutott. A paksi atomerőmű és az általa létrehozott Duna-Mecsek Területfejlesztési Alapítvány lehetővé tette számukra, hogy esélyegyenlőséget biztosítsanak a fogyatékosok számára. Milyen célunk volt még ezzel, hogy egy kultúrát minden beteg számára kielégítő rendelőt alakítsuk át, teljes körű akadálymentesítéssel, és így nagyobb esélyt adjunk a betegeknek a gyógyuláson, a közérzet, a biztonságérzetük javításához. Az infokommunikációs kiépítéssel pedig lehetőséget teremtünk arra is, tehát hogy minden rendelő bármely típusú fogyatékos személy is megjelenhessen. Pályázatnál párhuzamosan 2 pályázatot adtunk be egyszerre, hiszen lehetőség volt arra is, hogy pályázati tervdokumentáció elkészüljön, ez 90%-os finanszírozással, itt 420 000 forintra pályáztunk, és ezzel párhuzamosan elkezdtük a pályázat megvalósulásának a pályázatát elkészíteni. Így beadtunk közel 6,5 millió bruttó pályázati anyagot, melyből az alapítvány 4,5 milliót, közel 4,5 milliót utalt át, illetve döntött róla, hogy ennyivel támogat bennünket. Ebből az épület felújítására 4,3 milliót, eszközbeszerzésre közel 500 000 forintot, szolgáltatás 380 és egyéb költséget az áfa, sajnos ezt nem tudtuk visszaigényelni, mert a tevékenység az áfa mentes tevékenység, az majd közel 1,5 millió forint volt. És el kell önöknek mondani azt is, hogy emellett közel 4 millió forint saját forrást hozzátettünk. De ezzel elmondhatjuk, hogy egy európai korszerű rendelőt alakítottunk ki. Itt van az akadálymentesítéssel, itt egy fa volt, kiváltuk, de azt mondtuk, hogy egy kis zöld környezet is legyen, 2 szép ujját oda tettünk. Ma már ez az út is meg van csinálva, tehát nem repedeznek az út, nálam most látszik. Ez a parkoló, egy 3-as parkolót alakítottunk ki az önkormányzat segítségével, illetve az indukciós bocsánatot kérek. A pályázat nagyon kedvező volt számunkra, hiszen a támogatás formája 85%-ban visszanemtérítendő támogatás volt, az önkormányzatnak mindössze 15% önerőt kellett vállalnia. A polgármesteri hivatal a falu életének egyik jelentős közösségi szintere, ahol naponta 30-40 ember is megfordul ilyet intézni. A hivatal épülete régi parasztház, amelynek külső felújítása már az elmúlt években megtörtént, de belső felújítására a szűkös költségvetési forrásaink miatt eddig nem volt lehetőségünk. A 11 milliós beruházás volt az alapítvány kuratóriuma 9.436.993 forint támogatást, az önkormányzat pedig 1,6 millió önerőt biztosított. A kivitelező 2 szakaszban végezte a felújítási munkát, elsőként a belső átalakítás történt meg. Az épület hátsó részében elhelyezkedő tárgyalóteremből falak bontásával került kialakításra egy kisebb tárgyalóterem, egy darab akadálymentes mosdó, egy a dolgozók által használt mosdó és egy takarító eszköztároló és egy teakonyha. Az összes beltéri ajtó szabad nyílás szélességénél biztosítanunk kellett a 90 centi szélességet, kerekességgel történő áthaladás érdekében, ehhez valamennyi meglévő beltéri ajtót cserélnünk kellett. A 2 cm-nél magasabb küszöböket megszüntettük, és döntött kialakítású küszöböket alakítottunk ki. A kiváló minőségű ajtókat németkéri székhelyű Pakóhoz Kft. Gyártotta, szállította és építette be.
Az ügyfélforgalommal érintett irodákban új ügyfélpultok kerültek kialakításra, amelyek kerekesszékkel is megközelíthetők. A belső építészeti munkák befejezését követően a bejárattal szemben elhelyezésre került egy nagyméretű információs tábla, amely tartalmazza az épület helyiségeit, funkcióit és segíti az épületen belüli tájékozódást. A vakok és gyengéllátók számára a helyiségek ajtói mellett olyan táblák kerültek elhelyezésre, amelyek ráírással is jeleztük a helyiségek nevét. Látássérültek tájékozódását hangos térkép felszerelésével biztosítottuk. A hangos térkép egy 3 MP3-as lejátszóra digitálisan rögzített tájékoztató szöveg, amely az épületen belül tájékozódást segíti. Az indukciós sorok meglétét piktogrammal jelöltük. A biztonsági rendszer keretében mozgássérült mosdóban hang- és fény alapú működő, nyugtázható segélyhívó rendszer került kialakításra. Az átalakítási munkák során szükségessé vált a beltéri falfölddel javítása, festése is, azonban ez nem képezte teljes mértékben a pályázat részét, ezért az önkormányzat a hiányoló részt pótolta. A második szakaszban a polgármesteri hivatal udvarán az épület bejáratához képest 50 méteren belül elkészült egy térkőburkolatú akadálymentes parkoló, amelyet egy jól látható helyen elhelyezett tábla is jelez. Az épület akadálymentes bejáratánál kialakításra került a rámpa és a nyerőlépcső. Az épület utca felüli részén régi töregedett betonjárda bontásra került, helyette egyenletes, a szintkülönbséget megszüntető vezetősávval ellátott, térkőburkolatú járda, kapuaj, udvari gépkocsi behajtó került kiépítésre. Eleget tettünk tájékoztatási kötelezettségünknek is. Az arculati kézikönyvben leírtak szerint készítettük el a tájékoztató és emlékeztető táblát. A felújítási munkákról a madocsai lakosokat a helyi újságunkban, a Madocsai Hírmondóban, másokat a Tolna megyei népújságban tájékoztattunk, és a madocsai honlapunkon keresztül. Úgy gondolom, aki most bejön a polgármester hivatalba, egy korszerű, minden tekintetben az Európai Uniós előírásoknak megfelelő épületbe lép, ahol valamennyi kollégám nevében is mondhatom, öröm dolgozni. Köszönöm a Duna-Mecsek Alapítványnak a támogatást, hiszem, hogy ilyen és ehhez hasonló pályázati lehetőségek biztosításával lehet csak a kistelepülések fejlődését segíteni. Biztos vagyok abban, hogy nem árulok el nagy titkot, amikor azt mondom, hogy egy 2000 fős kistelepülés, mint Madocsa, saját erejéből, segítség nélkül képtelen lenne ilyen és ehhez hasonló fejlesztési feladatok megvalósításához. Itt az akadálymentes parkoló, mozgássérült mosdó, és itt vannak az eszközök, amiről beszéltem. Az Asztrik tér épületszárny, tehát az egyes ütem az, ami az Asztrik tér épületszárny, ez a nagyobbik alapterület az épületkomplexumnak, ebben helyezkedik el a Tósa György szakközépiskola a földszinten, illetve az emeleten a kollégiumok. Az udvarban 3 darab akadálymentes parkolót terveztünk kialakítani, a parkolóktól bejáratokig akadálymentes útvonalat kell biztosítanunk, ugye, tehát a meglévő burkolatokat helyre kellett állítsuk. Asztrik téri épületszárny udvari bejáratánál rámpát terveztünk, a rámpán bejutva az épületbe akadálymentes vizesblokk került megtervezésre, földszinten, díszteremben indukciós urok, erősítő telepítés, színteltolásos tornateremnél emelőberendezés, hogy azt a területet is meg tudják közelíteni, meglévő műemléki jelentőségű épületen belül korábbi lift helyére kellett egy szabvány szerinti akadálymentes használatra alkalmas lift, tehát megterveznünk, erről majd később fogok mutatni képeket is, amely 3 szintet ölel át. Szintenkénti akadálymentes vizes blokkokat kellett kialakítanunk, illetve a legfelső szinten, ahol az kollégiumi szárnyban ugye nemekre bontott kollégiumi ellátással ott nemenkénti akadálymentes zuhanyzós vizes blokkot alakítottunk, illetve akadálymentes szobát. A Kunst utcai épületszárny, ez a kisebbik alapterületű része az épületkomplexumnak, ez a második terv
tervben második ütemként van kezelve, udvari bejáratánál épületbővítéssel tudtuk megoldani a szintáthidallást a lift megépítésével. Itt ez egy olyan épület csatlakozás, ahol félszint eltalásos elemek találhatók. Ezeknek a félszint eltalásos elemeknek a magjába kellett beterveztetnünk egy olyan épületbővítményt, amivel az összes felezett szint megközelíthető. 2 szint ölel át és 4 megállóhelyen ez a lift. Szintenkénti akadálymentes vizes blokkot kellett itt is kialakítanunk. A teljes épületkomplexumnál a tantermi ajtók, közlekedőkön lévő ajtók átalakítása, váltszükségesség, küszöbök lesüllyesztése, valamint a tűzvédelmi hatóság által előírt menekülési tereknek a kialakítása, tűzgátló ajtók beépítése, váltszükségesség. Tantermek és közlekedési pontok információs táblákkal való ellátása, ugye az infokommunikációs részét fedi le, illetve a közlekedő burkolatokon tapkörésjelek elhelyezése tervezett, valamint az akadálymentes honlap kialakítása is a projekt része volt. Néhány elemet kiragadtam ugye a tervből. A baloldali kép mutatja be az Asztrik téri épület bejáratának az akadálymentesítését, ahol egy vörös színen lehet látni a tervezett rámpát. A tervezett rámpán keresztül be lehet jutni a közlekedő folyosóra. A közlekedő folyosóból egy helyiség lerekesztéssel egy akadálymentes vizesblokk került kialakítása, illetve ami érdekessége ennek a résznek, hogy ott az a 2 vastag vonal jelzi azt a régi liftnek a helyét, valamint a régi liftnek a helyére betervezett új lift gépháznak a megvalósítását, ami egy komoly mérnöki kihívást jelentett a tervezőknek és a kivitelezőknek is. A jobb oldali képen látható az akadálymentes tornatermi megközelíthetőség. Ez tulajdonképpen egy közel 70 cm szintkülönbséget, ezt egy emelő berendezéssel tudtuk áthidalni. A baloldali részen látható a Kunst utcai épületszárnál a liftnek a telepíthetősége. Ugye a kép felső részén és a kép alsó részén található épületszárnyak egymáshoz képest félszintes eltolással találhatók, tehát a liftet úgy kellett megtervezni a tervezőnek, illetve hát úgy kellett kialakítanunk, hogy félszint eltolással az északi és a déli részét is meg lehessen közelíteni. Ez egy kis előtérrel bővült. A jobb oldali kép pedig a tervezett akadálymentes parkolót mutatja be. Egy általános vizesblokk alaprajz, illetve a falnézetek, ugye az akadálymentes vizesblokk kialakítása, ebből több is készült, ugye említettem, hogy szintenként kell ezt produkálni az épületnek. A projekt költségvetése, ugye itt elsősorban a költségek láthatók, az összköltsége a projektnek mintegy 65 millió forint, amely 2 részre bontva építésről, illetve megvalósításhoz kapcsolódó szolgáltatásokról szól. Az építés mintegy 92%-át teszi ki a teljes bekerülési költségnek, és közel 8%-át pedig a megvalósításhoz kapcsolódó szolgáltatások, tervezés, közbeszerzés, műszaki ellenőr, tervezői rehabilitációs tevékenység ellátása. A források, ugye ez a 65 milliós bekerülési költség, ez a források az alábbiképpen tudtak alakulni. A Duna-Mecsek Területfejlesztési Alapítvány által biztosított DNT norvég támogatásból a teljes megpályázható összeget sikerült elnyerni az önkormányzatomnak, ennek nagyon örülünk. Ehhez az önkormányzati saját forrás meghaladta a 10 millió forintot. A pályázatban vállalt indikátorok, illetve eredmények az alakultak akadálymentesen, ugye ezt a komplett épületet sikerült akadálymentesítenünk. Az ügyfélterek száma, ugye ez érdekes értelmezhetőség, ugye, hogy egy oktatási intézmény, ami az ügyféltér, ebből 36 darabot sikerült akadálymentesíteni. Az ügyfélterek alapterülete 2600 négyzetméter, a teljes oktatási intézménynek a közszolgáltatása akadálymentesítése került 100%-ba, valamint a mozgássérültek számára 4600 négyzetméternyi
területben járható az épületben. Minden olyan eszközzel el lett látva az akadálymentes vizsgálók, amit a szabvány előír, illetve megkövetel a használathoz. Bal oldalt ugye a WC-t látható, a jobb oldali képen pedig a konkáv, mosdó, kapaszkodókkal, illetve lehajtható penetrázóval. Kollégiumi szinten ugye említettem, hogy ott nem csak mosdó és WC funkciónak kellett megfelelni, hanem az zuhanyzás lehetőséget is kellett biztosítani a kollégiumi lakók részére, ezért a kép hátsó részén látható az akadálymentes zuhanyzó rész kialakítva. As you know, for the Norway grants, health and childcare, as well as improving conditions for disabled people, are core objectives of the grants. We are very happy to collaborate with such a good partner as the Duna-Mecsek Regional Development Foundation, and we believe that this block grant has resulted in many good initiatives that have really improved the lives of people with disabilities. Amint tudják, a norvég alapoknak fontos célkitűzése az egészségvédelem, a gyermekvédelem és a fogyatékosok életszínvonalának a javítása. Azt mondhatom, hogy boldogok vagyunk, hogy együttműködhettünk az alapítvánnyal, és úgy gondolom, hogy ezzel a kezdeményezéssel, amit az alapítvány felvállalt, nagyon sokat tettünk a fogyatékosok életszínvonalának a javítására területen ebben a régióban. Last summer, the EEA countries, Norway, Iceland and Liechtenstein, reached an agreement with the European Union about the next program period, in which Hungary will receive 150 million euros, which, based on my quick calculation here, would amount to something like 35 billion Hungarian forints. Tavaly nyáron az Európai Gazdasági Térség és az Európai Unió között kötött egyezmény szerint a következő finanszírozási periódus során Magyarország 150 millió euróhoz juthat. Elmondható, hogy ez egy jelentős összeg, ez kb. 35 milliárd magyar forintnak felel meg. There are numerous program areas proposed by the donor side, from the Norwegian side, and currently Norway and Hungary are conducting negotiations as to which programs to include in the new program period. At this moment it is difficult to predict what will be the outcome of these negotiations. Számos terület van, amelyet érinthet ez a finanszírozás, azonban még tárgyalások folynak arról, hogy pontosan milyen területekre lehet pályázni, és milyen területek finanszírozására lehet pénzt költeni. Ez még nem végleges. Igen? Protecting the environment, health and childcare, preservation of cultural heritage are certainly on the list of possible program areas, but it's difficult to predict what conclusions will be made. Nehéz megjósolni a pontos végleges változatát, de mindenképpen a környezetvédelem, az egészségvédelem, gyermekek védelme és a kulturális örökség lesznek a főbb területek. Tehát ezért mondtuk mindig azt, hogy majd akkor lesz gazdagabb egy önkormányzat, hogyha jól működő gazdaság van mögötte. Tehát mi elsősorban gazdasági fejlődést akartuk és próbáltuk támogatni, de közben mindig figyeltünk arra, hogy az egyensúly az önkormányzatok igényei, az önkormányzatok törekvései, meg az egyszerű gazdaságfejlesztés között, tehát mondom még egyszer, ez a harmonikusabb gazdasági társadalomfejlesztési célkitűzés érvényesüljön, hiszen nem mindegy a paksi tulajdonnak, hogy az önkormányzatok mennyiben támogatják. És ezért nagyon jó volt a norvég alap, mert ez többségében önkormányzati célkitűzéseket segített támogatni, és méghozzá rendkívül magas támogatási intenzitással, tehát 85%-os támogatás azért nyilvánvalóan egy önkormányzatnak már jobban elérhető, mint hogyha csak valami 50% körüli támogatást kap. Tehát ez kifejezetten az önkormányzatokat segítette, és olyan cél, amely viszont mind az önkormányzatok, mind a alapítvány, mind a Paks merőmű számára rendkívül nemes volt.